rengeteg. 100 óra. Most jönnek ki az erdőből. Ott jönnek ki. Most jön a kocsi. Azt fotóznak. Ott jönnek. Ott fog lévni. Ilyen kocsi. Itt Egy kocsival az előbb itt járkáltak körbe. Nem mindegy. Jönnek ki az erdőből. Itt van. Remélem erre jön. Kíváncsi vagyok rájuk. Inkább azt mondom, hogy mennyi ampulok jött elő az erdőből. Nem jön arra? Lehet, hogy etetik őket? Nem jön? El akarjuk zavarni őket. Mi van ráírva? Vért vadász. Ez Mészárosnak a vadász cége. Most jön a kod, most kezdi majd hajtani őket. Lelő rajta legalább? Az is jó sztori lenne. Hát, most el fog küldeni, vagy a... Nem, elkezdi hajtani majd őket. De az nem tudom. Aha. Hagyj már ide őket. Ez kurva jó. Hát jó, de ez tök bukta. Kijönni. Visszajönni. Csak meg akartuk nézni őket.